V priestoroch Želiezovského Sacherovho domu sa dňa 19. augusta 2023 uskutočnila súťaž v pečení sacherovej torty. Tá sa začala predstavením miestnej menšiny, histórie sacherovej torty a nechýbala kultúrna vložka v podaní Ildiko Javorkovej zo základnej umeleckej školy Franza Schuberta v Želiezovciach. Prípravu sacherovej torty si mal možnosť vyskúšať aj jeden z norských hudobníkov z Norského združenia skladateľov a textárov NOPA. Na záver organizátori ocenili súťažiacich i asistenta pečenia torty. Sacher tortasütő versenynek az 5. évfolyamán vagyunk túl. Ez most egy különleges évfolyam volt, hiszen a norvég vendégeink is, projektpartnereink is részt vettek ezen az eseményen. 10 versenyző kapcsolódott be a versenybe, most itt csak a győztesnek a tortáját prezentáltuk. Az abszolút győztese a versenynek Kianek Margarita lett, aki a verseny megnyerése mellett be is mutatta a tortakészítésnek a menetét, és a norvég partnereink is részt vettek ebben a tortakészítésben. Az egyik nagyon sikeres művész úr is torta sütött itt élőben, hogy őt is egy külön díjjal tudtuk jutalmazni. Nagyon örülünk, hogy ilyen nemzetközi hangot kap a versenyünk. Szeretnénk megrendezni ezt minden évben, és reméljük, hogy minél többen bekapcsolódnak ebbe a rendezvénybe.